Nem megy. Gyerekek, én nem tudom mi van. Vagy hát tudom mi van, de nem tudom. Nem fog menni ez a Christmas 24 napos. Ezért abba hagyom, mert nincs rá időm, és talán majd utána fogjuk folytatni, nem Christmas néven, hanem Hardcore néven. Valamit fogunk vele csinálni, vagy én fogom folytatni, akarom mondani. És ugye a meglepetés az még áll, tehát téli szünetbe tudom folytatni. Már az úgy tök svag. 21-én meg tudom csinálni a 21. részt. És egyben 21. rész lesz, ez itt eltűnhetne. Na mindegy. És hát, azért nem vlog, mert lemerült a kamera és most töltöm. És hát, ja. És ja, úgyhogy nem fog menni, bocsánat, úgyhogy nem tudok több részt föltenni. Az egyébként, sorry, hogy ezt most itt behoztam. De itt van, hogy anyád. Itt ez a második rész, ezt föltöltöttem, ez már a harmadik rész, de ezt még föltöltöm, mert ez jó rész lett, ez cső. Ezt letörlöm. Szóval ezt még talán föltöltöm, sőt biztos szemetek láttára megvágom. Bocsánat. Én csak így behúzogatom, ide bebaszom így. Bocsánat. Sorry. Addig bejövök ide, és... Most melyik az intro? Ja, ez. Most miért nem rakod át? Mi van? Hagyjál be a békén már. Hát drag már... Tontel. Szép angolosan kiejtve. Így. Most ezt kell berakni. Anyád. Így, ott az intro, igaz 30 másodperces intro. Jaj, de vicces. Ja. Nem tudom, jó sorrendben vágom el őket össze, aztán, hogyha nem, akkor mi van? Kinapszolja le. Na. Szóval nem nagyon fog menni, ezt fölteszem, aztán cső. De... Napa. Tehát... Nem lehet importálni? Mi nem lehet átrakni? Seg vagy ám. Eléggé. Egy vágás. Jó, hát gondoltam, rossz formátumú lett a 3-as rész, úgyhogy ennyi volna, ezt se teszem föl, kész, vége, kilépek, nem mentem, cső. Na hát akkor én Domácsi voltam, ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, ez nem tetszett senkinek se. Na mindegy, akkor ennyi lett volna, sziasztok. És ugye hát akkor majd a 21. 2. része folytatom. Hát akkor sziasztok. Sziasztok, itt Domácsi, és ez itt a sorozatomnak a következő része, első. Igen, és ha minden igaz, ez a videó elindult, és itt most lesz igazából szerintem a legnagyobb történelemírás, vagy mi. Tehát történelmet fogunk írni, igen, az iskolába. Szóval szerintem, vagy hát ha így nagyon átgondolom, nem biztos, de Magyarországon lehet, hogy én leszek az egyetlen, aki Adventure Survival-t fog kijátszani, tehát nem egy mapot, hanem, vagy itt végigjátszani, és nem egy mapot, hanem, értek, tehát nem egy Adventure mapot fogok kijátszani, hanem Adventure, mi az? Adventure egyjátékos módba adventure-ezni fogok, és hát igen, ez szombatonként lesz ez a videó, én úgy gondoltam, hogy jó lenne, ha egy ilyen sorozatot indítanánk, mert nem nagyon csinálnak ilyet Magyarországon, úgyhogy ja. Szerintem akkor le is generálom a szemetek láttára. Ezt. Jaj. És akkor a Christmas törölöm. Azért nem sok. Szóval
meg ezt is letörlöm. És hát akkor új világ létrehozása. Túlélő, hardcore, kreatív túlélő. Hát jó, most túlélőbe rakjuk. Azd. Aha. Adventure. További világbeállítások, kezdő bónuszcsorlások engedélyezése kell, hogy át tudjam állítani. Nem kell, mert akkor átteszem majd LAN-ra, kilépek a játékból, és akkor igen, és akkor világtípusa alapértelmezett, teljesen lapos, large biome, nagy biomok. Szerintem bónuszláda legyen, építvények generálása legyen. Szóval, Adventure. Igen, új világ létrehozása. Kivágtam most egy kis részt, bocsánat azért. Nem tudom, mennyit vágtam ki, de kivágtam, úgyhogy bocsánat. Úgyhogy ja. Tehát ez lenne az, ami ez a mi kis adventure-ünk lesz, ami mindjárt az lesz. Megnyitás, családok, világindítása, gam. Itt vagyok újra, megint itt vagyok újra. Game mode 2, azt hiszem. Ez adventure. Jó. Na, akkor vágok ki egy kis fát. És szerintem mi itt is fogunk lakni. Oké. De hogyan vágunk fát? Hol a bónuszláda? Várjál már, hely, ott a bónuszláda, azt kerestem. Abban biztos, hogy lesz itt egy fa. Megettem. Így. Na, és akkor ezt bedolgozzuk. Barkócs asztal, barkócs. Na, és akkor szerintem el is mehetünk követ vágni. Követ szedni. Hops. Picit fájt. Szóval, hát ilyen 40-et kiszedek körülbelül, és akkor indíthatom az adventure-ét. Mert ugye nem ütök, így ütök csak. Nekem meg fog gyűlni a bajom ez a, ezért mindegy, ezzel az adventure-rel. Szóval ez a szombati adventure, szombatonként lesz, lehet, hogy valamikor vasárnap lesz, mit tudom én, mindegy, szombatonként lesz, és ennyi. Ennek ez az első része, és ez nem csak 24 napos, 24 részes lesz, mint amelyik egy 50 részig, hagyom egy picikét az egészet, aztán utána visszatérek 100 részig körülbelül. Na tényleg, ez olyan, hogy lesz 100 rész. És hogy hívják? Mi az? Szerintem, vagy hát ez akarom mondani, ez nem dead copy akar lenni, hanem ezért tényleg lesz 100 rész. És hogy jutok fel innen? Akkor szedni kell még plusz követ, 2-t. Jó. Akkor csinálok egy vakardot. Vakardot. Na, ez gyamas kopi volt. Hey. Izé. Mi az? Kőkardot. Na, azért 20 gombot nem fog csinálni. Így. Így. Na! Azért rám. Hát jó van, jöhet alsó is. Ahhoz még bot kéne. Aha.
fenébe. Így. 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 Oké. Ölünk malackát. Szia. Hát ilyen karácsony után valamikor lehet, hogy le tudok váltani erről a bűnronda. Mi az? Bűnronda felvétel módról, vagy nem, hogy mondjam. Ó, van falunk, oké, akkor lag. Szóval erről a bűnronda két minőségről, vagy bűnronda minőségről, mert akkor már talán tudok frepszel venni, ami gyönyörű, én számomra. Szerintem az nekem nagyon bejön. Ez már luckai kopi volt. Jó, hagyjuk inkább a beszédet. Szóval ez nekem nagyon bejön. Ez ilyen jó. Érted? Jó. Most ez lesz egy ilyen fél órás, körülbelül 30 perces, vagy fél órás 30 perces, oké. Szóval lesz egy fél órás 20 perces. Tudom, hogy ott hagytam a hús nyugi. Sorry. Meg kell ölnöm benneteket. Mondjuk 4-et nem kellett volna, de tök 8. Ja, semmi. Na, dögölj már meg. Már most be kell tankolni kajából. És még egy... Na jó, azért nem. És még egy izét kell csinálni. Jó, ez most így jó lesz. Ennyi, vagy szedjek egy 64-et? Ha, szedek. Lehet, hogy ott hagytam egy sugart. Vagy hát nem, eltöröm ezt a... Ezt még megadom, és el fog törni szerintem. Nem. Így. Most megyünk oda. Még ölök vele egyet, aztán eltörjük. Vagy kettőt. Egyet, kettőt. Szóval. Ölök egyet mindjárt. Jó. Szóval. Jó, hát akkor hagyj se ezt, nem megölöm azért. Fasza. Na jó van. Oké. Menjünk oda. Aztán menjünk oda a faluhoz, amit láttam. Vagy hát csak ahhoz a kúthoz, mert ugye az jelzi, hogy ott van egy falu. Onnan gondoltam, hogy van falu. Lehet, hogy azt én nem láttátok, de majd megmutatom. Menjünk free-ben, mert ez gyorsabb. Meg menőbb. Meg cukibb. Hé, ezt a vasat egyébként ki kéne szedni, amit ott hagytam. Micsoda félelmetes hangok. Na. Igen, mennyi van? 50. Oké. Tehát ott van egy ilyen faluszerűség, amit én láttam. Becsaraftolok. Ott. Most nézzétek meg. Látjátok? Azt a kutat. Ez nem kell, semmi. Oké.
Oké. Oké, egyfolytában oké. Tehát egy ilyen rész 20-30 perces lesz, szerintem 30 perces, nem 20. Jó, ezt elhasználom gyorsan. Körbeásom addig ezt a vasat vele. Addig pont el fog törni. Istenem! Na, nincs is nem több vas. Csak az a kettő. Nem baj, az is jó. Most fog eltörni. Akkor most fog eltörni. Mondtam. Fölfelé sincsen. De rossz. Mondjuk hát. Ja. És szerintem mehetünk is oda azhoz a faluhoz. Összeszedtük a craftingot, meg mindent. És vagy hát meg ide jövünk, csak megnézzük, merre lehet a falu, hát ha innen látjuk. Nem látjuk, az a baj. Itt tudja, hogy lesz egy falu. Akkor menjünk el arra. Ott van. Jó. Ott. Mindenki látja tisztán, ugye? Azok, hogy ne legyen nekik. És másnap kifosztom a családjukat. Mi a szar? Ne ijeszgessé! Szia! Ezek a buzi hangok, te. Sorry. Jó, bocsánat, hogy itt vagyok. Bocs, hogy élek. Most mit pampogtok már? Igen, itt leszek, itt fogok lakni. Segg. Sorry. Jó van. Most. De miért nem tudok írni? Ja. Menj már az ágyamról. Jaj, sorry. Mit kereskedtek? A pap mit kereskedik? A pap. 12 könyvér. Mi szar? Mindenkit izér? Ez 14 ér? Az egy emerald, az egy emerald, egy 12. Menj már innen. Ja? Ezt mivel tudjuk szétütni? Mivel lehet ezt szétütni, várjál? Semmivel nem lehet szétütni. Lapáttal fogadjunk. Mivel lehet ezt szétütni? Ezt nem lehet szétütni. Hát csak éjjel aludhatok, de hát... Az nem lehet szétütni. Ja, hát akkor itt hagyom. Szia, mivel? Jó, marha lábszár. Szerintem süthetünk is. Mondjuk ezt kisütöm. Ezzel. Csöndbe legyetek már, mert idegesítőek vagytok. Szereg egy kis kaját is, vagy a répa. Ja, de hogy hűtöttem vissza, hülyék vagytok. Az kom. Hülyék vagytok, hogy én visszaültetem. Vagy hülye vagyok-e, hogy én ezt visszaültettem. Nem fájt. Nem ment le az életem. Jaj, békésbe vagyok, nem? Akkor nem szponoltak volna a zombik. Jaj, nem kell nekem meg. Jó van. Oké. Milyen kis cuksik, nem adott egy izét se. Jó van. Megaratom.
Azt! Ha! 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 Ez mi? Semmi. Jó van. A krumpliba sokkal több a haszom. Ja, hát akkor egy ideig nem fogyjuk ki a készletünk. Ez répa. Jó. Nekik mondjuk egy ideig ki fog fogyni, sokáig, örökre. Ha csak vissza nem ültetem, de ezt már hülye lennék visszaültetni, mert akkor nekem nem lesz irigy kutya, mi? Hát mondjuk nem irigy vagyok, csak nem kell, akkor nekem is meg kell élnem valamiből, úgyhogy rohadtul, de nagyon-nagyon csó vagyok. Csó, lecsó. Megkívántam a lecsót, de jó. Jó, ott leszettem mindent. Az nagyon jó. Ja, jó. Oké, hát ez picit laggos volt. Vagy bugos, vagy laggos, valami. Szerintem ennek a videónak itt mindjárt vége lesz. My name is PewDiePie. Répa még, yay! Mi? Répa. Az konkrét 361 majdnem. Meg burgonyából is majdnem 361. Jó, hát azért nem majdnem, elég távol van tőle. Menjünk el mondjuk erre. Nem erre. Ó, ott a falum. Ki hitte volna. Találtam hogy most egy falut, de jó. Már vagy 20 éve találtam. Föl kell menni a izé tetejére. De mindent elloptam tőletek már. Vagy hagytam valamit, már akkor adjátok oda. Bunkó vagyok. Ha, most mit képzelek magamról, ha. Valaki ezt csinálja, hogy ha, valaki meg azt, hogy ha, ja, ha, nigga, ha, ja. Nincsen templom. Milyen szarok vagytok ti. Swag YOLO, nigga. Swag YOLO, hogy nincsen. Miért lenne swag YOLO? De most tényleg? Nincs, hát akkor húzunk innen. Bye. Főleg ha békésen vagyok, úgy nem lesz semmi. Nehéz, jó, könnyen lesz. Úgy spavnol a zombi. Várj, hogy laggol is. Egyből elkezdett lemenni a parácsikom. Hát most kutassunk dungeon vagy templom után. Hát vagy még egy falu után. Mert biztos, hogy lesz. Hát, hogyha nem, akkor rohadjon meg. Ó, szén. Jó, magam alatt ástam. Aj, Istenem, mennyi szén? Nem sok. Bocs, de ha te ide esel. Na, akkor én nem tudok bányászkodni. Az értelmes.
bányászkodni. Oh. Más. Jó. Ezek a kis kiálló szarok. Rögöljem meg. Ma fáj a fülem. Ma rajta van ez a fülhallgató mióta. Most egy picit laggol, mert nyilván a látótávolság miatt. Abba. Szóval akkor, ja. Most meg remélem nem fog már laggolni. Már nem is laggol. Vagy hát, de laggol. De még egy picit. Ott egy piramis. Na, ezt még kifosztom, meg közben meg elköszönöm. Azt a... Az egy dungeon? Mi ez egy dungeon? Nem dungeon! Anyád. Fölmegyek. Azt hittem, hogy dungeon. Na mindegy, hát akkor ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, ha nem tetszett, subolj! Jaj, iratkozz! És ezt a volt mivel lehet kiütni? Valami speciális eszköz van rá? Jaj, rá ne essen! Bazd meg, ráesett! Ja, de könnyomólapot nem nyomja le. Jó van. Ja. Szóval, ennyi lett volna ez a videó. Én Domacs voltam. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot. Anya. Ha nem tetszett, subolj és maragd, iratkozz bele és kommentelj. Elviszem a chesteket. Jó van, de göljön meg a rottan flashed. Ja, hát ennyi lett volna ez a videó. Szóval... Sziasztok! Na, várjál. Sziasztok!